És most kezdődik a Nevelj Podcast műsora! Sziasztok, Andrea vagyok. Ma arról fogunk beszélgetni, hogy adjunk ki a kisbabának cumit, vagy ne. Ez egy olyan téma, amivel minden szülő találkozik az első kisbaba érkezése előtt, vagy közvetlenül utána. Nézzük meg ezt egy kicsit közelebbről. Vannak, akik a barátok tanácsára, az interneten olvasottak alapján, vagy éppen, hogy mi volt a szokás a családjukba, hozzák meg a döntést, hogy adnak-e cumit, vagy nem. Nézzük meg azt, hogyha nem adunk cumit a kisbabának. A legjobb esetben nem hiányolja, éppen ezért nem is fogja a hüvelykujját a szájába venni. A másik lehetőség, hogy az újszopás, mint mindennapi cselekvés, már néhány hónapos korban kialakul. Ez egyszerű örömforrás, ezzel nyugtatják meg magukat, illetve altatják el magukat. Az újszopás olyan téren azért jó, mert mindig kéznél lesz a kis ujjuk. Illetve az éjszakai alvásnál nem tűnik el, hogyha kell a kisbabának, nem fogja felkelteni a szülőt, hanem csak beleteszi a szájába. Viszont sokkal nehezebb elvenni, hogyha már a leszoktatási fázisba jutunk. Nézzük meg, mi van akkor, hogyha cumit adunk a kisbabának. Elsősorban is ugyanúgy örömforrás nekik, ugyanúgy megnyugtatja őket, ugyanúgy elaltatja őket, mint az újszopás. Másodszorban rengeteg cumit fogunk venni, mert mindig lesz olyan, ami eltűnik, elveszik, szétrágja a gyerek, méretileg már nem jó, akkor fogvédős cumi, világítós cumi a sötétbe, mert ha kiköpi a gyerek a cumit, már pedig kifogja, vagy lerúgja az ágyról, olyan helyekre tudják gurítani vagy köpni, amit álmodba se gondoltál volna. Így felkelti a szülőt, 5-10 percig visít a gyerek, mire te megtalálod, letisztítod és a szájába adod. Mire visszamennél aludni, biztos felébredsz. A világítós cumi az azért jó, mert egyrészről annyira nem világít, hogy zavarja a gyereket az alvásban, másrészről meg, hogyha felkelti a szülőt, hogy nem találja, akkor a szülő hamar megtalálja egy pillanat alatt a szobában, letisztítja, beadja a szájába. Viszont ha igazán felkészült szülő vagy, akkor legalább azon kívül, ami a szájába van, még legalább 3 cumit elrejtesz az ágyban. 2 fent, 1 lent, mert ugye forog a gyerek az ágyban, akkor se legyen probléma. A nagyobb babák, mikor felébrednek és hiányolják a cumit, akkor megtalálják ezeket a világítós cumikat, beteszi a szájába, a baba nyugodtan alszik, apa is és anya is, mindenki boldog. Ami a cumi mellett szól, hogy könnyen elvehető. Ugye a nagyobb gyerekek megszokják, ha elveszik tőlük a cumit, kisebb a valószínűsége, hogy a hüvelykujjukat elkezdik majd szopni. Persze van erre is bizonyos százalékos esély, de jóval kevesebb. A gyerekek többsége 2 és 4 éves kor körül maguktól abba hagyják a cumizást is, és az újszopást is. Ilyenkor előtérbe kerül a beszéd, illetve nagyfiúk és nagylányok lesznek. Viszont vannak olyanok, akiknál az újszopás és a cumi is megszállott cselekvéssé válik. Csak ez az egyetlen egy dolog, amivel le tudják vezetni a feszültséget, meg tudják nyugtatni magukat. Minden gyereknél legkésőbb 4 éves korig abba kéne hagyni a cumizást is és az újszopást is. Hogyha 3,5 éves kor körül nem látunk erre még esélyt se, akkor érdemes a szülőnek elkezdeni felkészíteni a gyereket, hogy most már itt az ideje letenni a cumit, és abba hagyni az újszopást, hogy mire 4 évesek lesznek, addigra tényleg abba hagyják. Hogyan segíthetünk nekik leszokni róla? Hát elsősorban is limitálhatjuk az időt. Mondjuk bevásárlásnál ne szopja az ujját, ne cumizzon, vagy hogyha elmegyünk a doktorbácsihoz, doktornénihez, esetleg meglátogatjuk a nagyit, kitalálhatjuk, hogy pontosan melyik programoknál ne csinálja. Később a délutáni alvásnál ne csinálja. Kiválaszthatunk mondjuk közösen egy plüssállatot, vagy egy rongyit, vagy valamit, ami pótolja
a cumit, illetve az ujjukat. Nyilván az ujjuk az ott lesz mindig, szóval sokkal nehezebb a leszoktatás ilyen téren. Viszont ösztönözni kell ezzel a gyereket, és ide el is érkeztünk a következőhöz, hogy támogassuk. Folyamatosan mondjuk el neki, hogy tudjuk, hogy ez neki egy nagy harc, ez nem könnyű feladat, de mi mellette vagyunk, támogatjuk, szeretjük akkor is, ha nem sikerül. Ez nagyon fontos, mert hogyha azt látja a gyerek, hogy mérgesek vagyunk, dühösek vagyunk, csalódunk benne, hogy már nem tudom, 50-szer, 100-szor próbáltuk, és még mindig nem sikerül, ilyen téren ez nagyon fontos, hogy ezt ne érezze a gyerek. Ugyanis, hogyha azt érzi, hogy mérgesek vagyunk, dühösek vagyunk, és csalódottak vagyunk, hogy csalódást okozott ő nekünk, azt hiszi, hogy elveszítheti a szeretetünket. Mert nekik a kisagyuk még így működik. Ami nyilván nem igaz, viszont számára ez lehetséges opció lesz. Éppen ezért nem szabad ezt mutatni, mert hogyha folyton ezt tapasztalja a gyerek, akkor előbb-utóbb azt a lehetőséget látja, hogy ne veszítse el a szeretetünket, hogy titokban fogja szopni az ujját, illetve cumizni. És hogyha te azt hiszed, hogy befejezte, hogy már leszokott róla, nyilván elveszett tőle a cumit, az ujját nem fogod tudni, és az a gyerek is, aki előtte cumizott, az ujját kezdi el majd szopni. Jó esetben látod majd a kis ujján a változást, és tudni fogod, hogy szopja az ujját, de nem minden esetben veszi ezt észre a szülő. Úgyhogy erre tényleg nagyon érdemes odafigyelni, mert ha azt hiszed, hogy leszokott, közben nem, ez egészen tínédzserkorig is elfajulhat, és ez nagyon nagy érzelmi válságot és gátat okoz a gyerekben. Sőt, még felnőtteknek is olykor problémájuk van, amikor tudatosan tudják, hogy nem csinálunk ilyet, viszont amikor a tudatalatti kikapcsol, mondjuk egy alvásos fázisban, akkor előfordulhat, hogy egy stresszes álom kapcsán bekapják mondjuk a hüvelykujjukat. Ez nem az ő hibájuk, nem figyeltek rájuk eléggé oda, szóval, hogyha ilyen emberrel találkozunk, semmiképpen nem ítéljük el őket. Ez az ő küzdelmük. Szóval mindenképpen figyeljünk oda, hogy tényleg leszokjanak gyerekként. A másik, hogy tudatosítsuk bennük a cselekvést. Ugyanis néha automatikusan, ugye kikapcsol az agy, automatikusan bekapja a hüvelykujját. Jó esetben a hüvelykujját, mert a cumit azt ugye megtalálja, az egy kicsit tudatosabb lehet. Akkor kérdezzük meg tőle, hogy tudod-e éppen, hogy mit csinálsz? Hol van az ujjad? Vagy mi van a szádban? Ugye ráébresztjük a gyereket, hogy éppen az ujját szopja, vagy éppen cumizik. Nem, leszúrjuk a gyereket, rávilágítunk. És olyankor egyből mondjuk azt is, hogy tudjuk, hogy ez neked nagyon nehéz, mi melletted vagyunk, támogatunk, azért szólok, hogy észrevedd, és hogy kivedd a szádból. Többek között még, igen, rávilágíthatunk arra is, hogy a kedvenc meséiben a mesehősök egyik se cumizik, és nem szopja az ujját. Ez is egy ösztönzően hathat a gyermekre. Illetve megválhatunk rituálisan, nyilván nem az ujjától, hanem inkább a cumikra vonatkozik ez. Felakasztjuk a cumifára, odaadjuk a Jézuskának, Nyuszinak, cumitündérnek, tök mindegy, bárkinek. Illetve együtt megfoghatjuk, összeszedhetjük az összes cumit, amit a házban találunk, együtt kivisszük a kukához, kidobja őket a gyerek, elköszönünk tőle, és bemegyünk a házba. Egy ilyen rituális megválás kapcsán érdemes venni egy naptárat. Nyilván a gyerek nem tud olvasni, úgyhogy hiába írsz bele bármit is, éppen ezért rajzolunk. Vagy matricákat használhatsz, hogyha nem nagyon tudsz rajzolni. A matricák jelzik, hogy mikor válunk meg a cumitól, vagy mikor hagyjuk abba a délutáni, illetve az éjszakai alvást a cuminál, vagy az újszopásnál. Ilyenkor érdemes olyan dolgokat is beletenni, hogy mondjuk meglátogatjuk a nagyit, társasjátékestet tartunk, vagy együtt közösen nézünk egy mesefilmet,
vagy elmegyünk az úszodába, teljesen mindegy, bármilyen program megfelel. A lényeg az, hogy egy 2-3 héttel előtte kezdjük már el ezt, minden nap végén együtt megnézzük a naptárat, beixeljük, hogy ez a mai napnak most vége van, most megyünk aludni. És milyen programok várnak ránk egészen addig, ameddig eljutunk arra a pontra, hogy nincsen délután cumi, vagy délután ne szopjuk az ujjunkat. Így a gyereknek lesz ideje lelkileg és tudatosan is felkészülni arra, hogy hamarosan lezárul egy szakasz az ő életében. Nyilván, mikor odaérünk arra a pontra, ez nem lesz zökkenőmentes, lehet, hogy egy kicsit sírni fog, erősnek kell lenni. Ez eltarthat 1-2 napig is, viszont minden nappal egy kicsit kevesebb lesz a sírás, vagy a fájdalom kimutatása a gyereknek. A délutáni és az éjszakai cumi befejezések között érdemes legalább 1 vagy 2 hetet hagyni, hogy a gyerek megszokja az egyik fázist, és tudja, hogy nem sokára elkezdődik a következő, vagyis vége lesz megint egy szakasznak. A cumizás is és az újszopás is fogászati problémák kialakulásához vezethet, mint például keresztharapás, nyitott harapás, beszédhibák, fizethetjük a jó sok logopédust, a metszőfogak elállóvá válnak, illetve a fogak helytelen irányba nőnek ki. Szakértők szerint legkésőbb 18 hónapos korig abba kéne hagyni az újszopást is, és a cumit is. Pontosan akkor, amikor a legelső fog kibújik. Ugyanis ilyenkor már fogászati problémák kialakulásához vezethet, hogyha nőnek a fogak, és folyamatosan szopja az ujját a gyerek, illetve cumizik. Összességében nem számít, hogy kapnak-e cumit a kisbabák, vagy nem, mert ha cumizni szeretne, úgy is fog. Vagy cumit kap, vagy az ujját bekapja. Ha azt látjuk, hogy az ujját bekapja a kisbaba, még mindig el tudjuk dönteni, hogy gyorsan adunk-e egy cumit a szájába, vagy nem. Ennyi volt mára, remélem tetszett, ne felejtsetek el feliratkozni, további szép napot! Sziasztok!